Végeztem a mai edzéssel, jelenleg reszket minden porcikám. Több mint fél órán keresztül egyfolytában intenzív mozgást kellett végezni. Ja, elfáradtam, mint az állat. A mai vlog lehet, hogy egy-két résznél mozogni fog, különösen akkor, amikor a kezembe fogom majd a kamerát, ugyanis ez a lencse, amit most használok, ez az objektív, ezen nincsen képstabilizátor. És úgy néz ki, hogy a másik objektívet meg tudom javítani, bármi nem biztos, majd kiderül, hogyha megérkezik postán az az alkatrész, amit tegnap rendeltem. Irány a munka! Juppi! Nagyon jó, hogyha az embernek van egy másik kamerája, amit esetleg vészhelyzet esetére tud használni. Ha ilyen esetek vannak, hogy széttörik, vagy bázik, vagy teljesen mindegy, valami történik a kameráddal, akkor van mi az nyúljál, nem magadhoz. Nekem az én pótkamerám az a kis X-20 kamerám. Várj! Itt van. Egyelőre ez a pótkamera. Itt ez a kis kamera. Vagy a telefon. Ezek a pótkameráim egyelőre. De ha a Canon Hungary úgy gondolja, hogy esetleg születésnapomra meglehetne egy vadonatúj Canon 70D-vel, amit már nem is gyártanak, de valami hasonlóval, vagy egy használtan, nekem tök mindegy, akkor küldjék nyugodtan az alábbi címre születésnapom alkalmából. Jó van, csak vicceltem, na. Halljátok, a lábam az most konkrétan nem érzem. Annyira el van zsibbadva, és egy kis bizsergető érzés van benne. Nem tudom, lehet, hogy a rázkódástól, mivel hogy ebből a kis hoverboarddal jöttem egész végig. Mindjárt megnézem Google Mapon, hogy mennyi, illetve hogy hány kilométer. Na, bukodj! Mi van ebben? Halló? Egér? Ébresztő? Hétfő van? Igen, egy olyan 1,82 kilométeres távolság a házunktól az irodáig az útvonal. Nem tudom, hogy észrevettétek-e már, de vannak olyan részek, amiben mondom, hogy ide linkelem, meg itt jelenik meg, és mindig rossz helyre mutatok. És megpróbálom ezt kiküszöbölni. Kell hozzá egy... Kell a kamera. Ide pöttyintek egy kicsit ebből a sarkába, így legalább nem fogom elfelejteni, hogy hol melyik sarokba kell mutassak, amikor szükség lesz rá. Na most már lemértem, pontosan 12 perc alatt értem haza. Szerintem az elég jó időteljesítmény. Bár mondjuk a lábam az... Úton vagyok vissza az irodába. Egy pár darab nagyon hasznos lenne erre a kis hoverboardra. Például egy visszapillantó az k***vára tud hiányozni reolla. Nem látom azt, hogy mi van hátam mögött, és ez nagyon zavar. Félelmetesen gyorsan közeledik a keresztelő, de még félelmetesebben közeledik a születésnapom. Már csak kettőt kell aludni, és már megszületek. Ez annyira nem küszöbb, barát. Ott már olyan, hogy pózolj rendőrautóval? Nézzétek, van benne kamera. Ott. Azt nem tudom ugyan, hogy vlogolni jó-e? Úgy alakul, akkor majd megkérdezem a rendőrismerősömtől, hogy mennyire jó ezek a kamerák. Tegnap, ahogy elestem, eltört a golyropodom is. Nem tudom, hogy ezeket lehet amúgy javítani, hogyha van tapasztalatotok, akkor írjátok meg nekem ide kommentbe. Végeztem a mai feladatokkal. Évi, ha jól emlékszem, akkor írt, hogy kimennek a játszótérre még, találkoznak Oliverrel és Odettal, úgyhogy megyek, csatlakozok hozzájuk. Remélem, hogy a kép nem túlságosan rázkódik. A tegnapi esés véget, a lencse az eltört, és most kénytelen vagyok egy másik lencsét használni, amiben sajnos nincsen képstabilizátor, úgyhogy előfordulhatnak kisebb rezgések benne. Igyekszem megjavítani a másik lencsét. Jó hír, hogy találtam hozzá alkatrészt, meg is rendeltem az eBay-ről, úgyhogy elméletileg úton van.
ennyi volt a mai vlog. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Ha most látod először a vlogot, akkor kérlek, hogy nézd meg a korábbi videóimat is, hogy biztos tetszik a vlog, és hogyha még mindig tetszik, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornámra. Köszönöm szépen, találkozunk holnap. Sziasztok! Figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy ma is velem voltatok. Miért rángatózok? Ezt nem tudom. 112. Mi van ebben?